Köszönjük szépen, Beck György úrnak kérnék szépen egy tapsot. Jenson, so first of all, am I right if I'm saying that you like Hungary and Budapest because you made your maiden win victory here in the Formula One back in 2006? So how do you remember on that year back in 2006? 2006-ban élete első Forma 1-es futamgyőzelmét éppen Budapesten aratta. Gondolom nem tévedek nagyot, ha azt mondom, hogy szeret ide visszajárni. First of all, good morning everyone. It's great to be here. Jó reggelt mindenkinek, óriási dolog itt lenni veletek. Egy tapsot ez megérdemel, azt hiszem. Sorry, we practiced something. Ugye gyakoroltatok valamit a jó reggeltet. 1, 2, 3. Good morning, Jenson. That was in Hungarian. Wow, good morning, Jenson. That's amazing. And everyone's wearing red. És mindenki pirosban van, ezt is szeretem. Well, yeah, I have some great memories from racing here. 2006. Wow, you know, was probably the best race in my life to win. Élete a legjobb versenye volt 2006-ban, gyönyörű emlékeim vannak innen Magyarországról. Yeah, to win here in Hungary. You know, a very, very special victory. I'd waited for so long and I'd worked so hard over the years and finally the victory came here. So this place does really mean a lot to me. Nagyon sokat jelent nekem Magyarország, az egy nagyon különleges győzelem a számomra, hiszen rengeteg munka volt előtte, munka előzte meg ezt a győzelmet, megdolgoztam érte, úgy érzem, rengeteget melóztam érte, és végre megérkezett akkor 2006-ban ez a győzelem. So can I ask the questions of the colleagues here from the Vodafone? Why do you enjoy the speed? Miért élvezed a sebességet? Who doesn't enjoy speed? I mean, ki nem élvezi? It's wow, it's such an adrenaline rush. You know, driving at high speed is great, it's exciting, but for me it's when you hit the brakes. You know, you feel that speed, when you feel the G-force and you're being pushed into your seat belts, into your harnesses. And also the cornering in a Formula 1 car, the high-speed corners, change direction. It still makes me smile, and I've been racing in Formula 1 for 12 years. So, yeah, I'm very, very lucky to do what I do, and I look forward to a much longer career in Formula 1. Boldog és szerencsés embernek mondhatom magam, ki nem szereti ugye a sebességet, de érdekes módon olyan plastikusan leírta Jenson azt, hogy nem csak a gyorsaságot szereti, hanem azt, amikor rálép a fékekre és érzi, hogy megszorítja az öv, a biztonsági öv és beszorul az autóba, meg aztán a gyors, nagysebességű kanyarokról beszélt, hogy az is óriási élmény, amikor irányt vált egy Forma 1-es autóval és érzi a G-erőket az autóban, ez egy óriási élmény számára. Next question, if you could choose what application would you put on your phone, on your mobile phone, regardless of the current technical achievements? Tehát milyen különleges applikációt vagy programot töltene le a telefonjára, független attól, hogy hol áll most a technikai fejlődés? Well, I do a lot of triathlons, so I've got something to do with triathlons on my phone. Triatlonozok sokat, úgyhogy valamit a triatlonnal kapcsolatban mindenképpen használnék. And more importantly, I've got Angry Birds. És ami sokkal fontos, hogy megvan az Angry Bird a telefonomon. Which is the most addictive thing ever. So can someone please take it off my phone, because I am on it all the time. So. Az a helyzet, hogy a világ legnagyobb függőséget okozó dolga az Angry Bird, és amikor a kezemben van, egyszer nem tudom letenni, mert folyamatosan ezzel játszom. I'm guessing you have that here also. Yeah? Yeah. Okay. Gondolom, hogy nektek is megvan ez, ugye? Vagy ismeritek ezt a játékot? Of course we know it, yeah. And it's addictive, yes. Yes, you told. Next question is, what's your secret? How can you keep focused on the chaotic races like you did it in Montreal a few weeks ago? It was an amazing race with an amazing victory. So how can you keep focused? Sorry, we changed the mics. Thank you very much. So how can you stay calm and stay focused during a Formula One race, a chaotic race? Yeah, it's very difficult in those situations because it was a frustrating race for most of the race because the pace of the car was good. I felt fast, but I kept getting into trouble. You know, I kept having accidents. I had a drive-through penalty. I got a puncture. So with 30 laps to go, I'd already had 40 laps. It was a disaster. And then with 30 laps to go, I was last and was able to fight my way through. But I love racing. I love fighting. I love overtaking. And you know, we all want to win races, but the journey is the reward, as we say, and fighting your way to the victory is the most exciting part of it.
A legizgalmasabb dolog harcolni a győzelemért. Arról beszéltünk, és az volt a kérdés, hogy a kaotikus futamokon is hogyan tud koncentráltan teljesíteni és jól teljesíteni. Azt mondta, hogy például Montreal, ugye a 2 órás esőszünetre szerintem mindannyian emlékszünk, az egy szörnyű verseny volt számára. Abból a szempontból, hogy érezte ugyan a sebességet az autóban, érezte, hogy jól tudna teljesíteni, de kapott egy boxutca áthajtásos büntetést, aztán defektje volt, aztán visszaesett az utolsó helyre, és onnan küzdötte fel magát. És ez a szépség az, ez az élmény az, a küzdelem élménye, ami előre viszi, és amit élvez leginkább. What's your worst dream, or how can you say that in English? So what's nightmare? Sorry about that. What's your worst nightmare? Sorry, but not dream. It's a nice thing, but nightmare is not that nice. I think we all have pretty strange dreams, don't we? And have you ever had, mindenkinek vannak rossz álmai. Have you ever had that one where you suddenly realize you're not wearing any clothes? Azt mondja, állottatok már olyat, hogy egyszer csak észreveszed, hogy nincs rajtad ruha, és mesztelenül vagy. That's probably the one. Oh, it's okay, I'm wearing it. Most is ellenőrzöm, lecsekkolom, most van, de azt hiszem, hogy ez a legrosszabb álom. Apart from that, in racing terms, I think never winning a race, I think for most drivers it would be a nightmare. We fight so hard, and you fight your way to Formula One, eventually get there. And not winning in a sport that you love and you're good at, it would have been very tough. But lucky enough, I've done that, and I've been able to fight for the World Championship and win that also. So yeah, I'm in a great. I'm very happy at the moment. I'm in a great position, driving for a great team, and I don't really have that many nightmares at the moment. A helyzet az, hogy versenyzői aspektusban a legrosszabb rémálom talán az, hogyha nem nyernék soha versenyt, és nagyon sokan tudnának erről a mezőnyben mesélni, hogy nagyon sokat dolgoztunk, küzdöttünk azért, hogy eljussunk a Forma 1-ig, aztán a Forma 1-ben teljesítsünk, és valakinek bizony nem adatik meg a győzelem, ez szörnyű rémálom lehet. Aztán gyorsan hozzátette, hogy nagyon szerencsés helyzetben van, hiszen ő ezt már megtette, világbajnoki címet is szerzett, folyamatosan azért harcolhat, mert egy kiváló csapat számára versenyezhet, és egy csapatban versenyezhet egészen pontosan. What's on your mind before the start, just before, seconds before the lights go off and the race will start? Mit gondolsz néhány másodperccel a rajtrácson a start előtt? Well, Formula One weekend is very busy for us. There's a lot of stresses involved. We spend a lot of time with the team, and we're doing a lot of events, so it's very, very busy. But when we get into the car and we put our helmet on and we close the visor, it's the most peaceful place. It's just heavenly. Being inside the car, away from everything, and you can just concentrate on focusing on those lights when they go out. So it's a very quiet place, and a place that I love to be. So over a race weekend, that's the place I really look forward to. Driving at the pits, visor down, just me and machine, if you like. So it's something that I really enjoy. Az ember nem gondolná, de a világ legbékésebb helye. Mennyei béke van a cockpitben, a pilótaülésben, mondja Jenson. Nagyon tele van mindenféle programmal egy Forma 1-es hétvége, hogy csütörtökön kezdenek, vasárnapig tart, rengeteg eseményen részt kell venni, sok hülye riporter kérdezget mindenféle buta dolgokat. A lot of stupid questions from the reporters, TV reporters like me. Anyway. De amikor beül az autóval, fölteszi a sisakot, a rostét lecsapja, akkor a világ legnyugodtabb helye, és arra koncentrál valóban, hogy a lehető legjobban elstartoljon, és a fényekre, a lámpákra koncentrál, és nagyon szeret ott ülni. Tulajdonképpen csak ő és a gép vannak együtt az autó, senki más nem zavarja, és kizárja a külvilágot a sisakon belülről. How do you see and how can you see the improvement of the cars? You are racing in the Formula One since 2000. That's a lot of time, more than 10 years. Is it easier to drive this nowadays, the cars, or not exactly? Hogyan látja az autók fejlődését, bocsánat, 10 év alatt hogyan fejlődtek az autók? There's a short answer and it's no. Nem könnyebb vezetni őket. Personally, I think they've got more difficult to drive, and I don't know if difficult is the right word, more exciting to drive, I would say. Izgalmasabb, nem feltétlenül bonyolultabb, Yeah. izgalmasabb vezetni az autókat. It got to a point, after when I started in 2000, we had nothing, no traction control, nothing like that, nothing to help the drivers. 2000-ben semmi nem volt az autókban beépítve, ami segítette volna a pilótákat, kipörgésgátló nélkül, mindenféle segédeszköz nélkül. And then they started developing that side of it, so we started getting traction control, certain things that would help us under braking. We even didn't have to change gear. It did it on its own, the car.
Egy óriási fejlődésnek indult aztán a sportág, elkezdték fejleszteni a technikai eszközöket, és valamikor már sebességet sem kellett váltanunk, segített az autó a fékezésnél, és minden másban. So it was going a direction that it took away a bit of the feeling from the driver. Ott egy kicsit elvették azt az érzetet, hogy valóban mi vezetjük az autót, és autóversenyzők vagyunk. But now they've banned everything like that, so it's great. You know, it's more mechanical. You know, it reminds me of back in the early days of racing when it was more mechanical. So, you know, you feel the car. There's a lot more sliding with the car. The tyres have helped that situation. So yeah, for me at the moment, Formula One it's in a great place. You know, there's some great drivers, great teams, and there's a lot of action, and a lot of it is because of the way the cars move around. So no, Formula One's good at the moment. Manapság, mint egy picit visszaugrottunk volna az időben, mondja Jenson, sokkal nehezebb vezetni az autókat, mechanikusabb fogalmaz ő, tehát nincs annyi segítsége a versenyzőnek, és ez őt mindenképpen boldoggá teszi, többet mozog alatta az autók, többet csúszik a hátulja, lehet látni a lassítást. You can see this on the TV screen, you know, on the slow motion when you're sliding in a corner. Tehát lehet látni a lassításokon, hogy megcsúszik az autó hátulja, és hát ez mindenképpen izgalmassá teszi a vezetés. Okay, the last question from the colleagues. How does it feel to drive on the Hungarian racetrack? And how is to drive to race on the Hungarian Formula One track? Milyen érzés vezetni a Hungaroringen? Well, it seems that it's either very hot here or it's raining. Vagy forróság van, vagy esik az eső. And I enjoy both. Mind a kettőt szeretem. Especially the rain. But Különösen az eső. it's a fun circuit. I mean, it's a circuit like Monaco, if you like, but without the walls. Kicsit olyan, mint Monte Carlo, nyilván a falak nélkül, de hasonlít nagyon a pálya vonalvezetése Monacóra. Yeah, and it's a great circuit. It's very flowing. You know, corner after corner, it's flowing into each other. It's quite bumpy, which makes it tricky for us because the car's always moving all over the place. But it's a great circuit to drive on, and when you really get a good lap in the race or in qualifying, it means a lot to you because you know it's very difficult to get a good lap around the Hungarian. Nem könnyű vezetni a Hungaroringen, sőt nagyon bonyolult, hiszen egymás után jönnek a szűk kanyarok, folyamatosan koncentrálni kell, ráadásul tele van bukkanóval, ami szintén megnehezíti a dolgunkat, mondja Jenson, mert hogy folyamatosan mozgásban van alattunk az autó, úgyis, ahogy nem feltétlenül kéne, és ezt kell mindenképpen kezelni. Jenson, thank you very much for coming here. I haven't finished yet. Yeah, sorry, Még nem fejeztem be, alright. Yeah. I got the cue, it's time, I think. It's also an enjoyable Grand Prix for most of the drivers, I think. So there is a lot of support for different drivers on the grid, but I think the Hungarian fans, you know, really love their sport, and obviously their water polo comes first, but Formula One is a close second, it feels. So it's great to have so many, you know, fans for the sport here, and hopefully being here a month before the race, we can hopefully attract even more fans to the race because it's a great atmosphere, and I think we can make it even better. Az atmoszféra szenzációs, mondja Jenson, hiszen a magyar szurkolók nagyon szeretik a Forma 1-et. Igaz, most már tudja, hogy azért a vízilabda az első helyen a szívünkben, vagy az van az első helyen a szívünkben, de azért abban bízik Jenson, hogy ezzel a látogatással például egy hónappal a magyar nagydíj rajtja előtt, hát még több figyelmet tudunk generálni a Forma 1-nek, és még többen kilátogatnak a Hungaroringre, mert egyébként az egy szenzációs érzés, amikor látják a pilóták, hogy tele vannak a lelátók. Alright, thank you very much. The next, egy tapsot mindenképpen kérnék szépen Jenson Buttonnak. And now we have to do